Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Schiffer András ügyvéd, volt országgyűlési képviselő. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, Herceg Zsolt vagyok, vendégünk Schiffer András ügyvéd, volt országgyűlési képviselő, az LMP korábbi frakcióvezetője. Jó napot kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó napot kívánok! Súlyog Tamást, az Alkotmánybíróság elnökét jelöli a Fidesz-KDNP köztársasági elnöknek, ezt Kocsis Máté, a Fidesz frakció vezetője jelentette be Balatonalmádiban, ahol kihelyezett ülést tartanak a kormánypártok képviselőcsoportjai. Sólyom László után Súlyog Tamás lehet a második államfő, aki az Alkotmánybíróság elnöki szobájából költözik át a Sándor palotába. Mi ennek a jelentősége ön szerint a jelenlegi helyzetben? De először is azt rögzítsük, hogy alkotmánybíróság éléről, vagy főbírói székből átülni egy állam élére, ez egyáltalán nem rendhagyó. Tehát ha csak Európát nézzük, Németországban is, jelenleg Görögországban bőven volt arra példa, számos európai országban, hogy korábbi alkotmánybírósági elnök vagy főbíró, tehát valami magas bírói testületnek, ez országonként ennek azért eltérő lehet a funkciója megjelölése, a vezetője lesz az államfő. Kötve hiszem, hogy Orbán Viktor Sólyom László szellemét szeretné megidézni, és azt is, hogy egy Sólyom László típusú figurát szeretne a maga nyakába venni. Már csak azért sem hiszem ezt, hiszen erre lett volna lehetősége 2010. júniusában, és jó oka lehetett arra Orbán Viktornak, hogy inkább Schmidt-Pált választotta Sólyom László helyett. Ezzel együtt túl a száraz önéletrajzi tényeken annyi párhuzam azért lehet, hogy szemben Áder János, bár korán sem volt ő már 2006 után Orbán Viktor bizalmasa, de mégiscsak nettó pártpolitikai karrierjétől. Szemben Novák Katalin, picit már ilyen 21. századi celebfigurára hajazó, kicsit influencer jellegétől, és hát mégiscsak kormánytagként, pártalelnökként avanzsálta az elnöki posztra. Súlyog Tamás a maga autoritásával, életpályájával jó lehető nem annyira akadémiai, mint ügyvédi karrier tudott magáénak az alkotmánybírói pályafutása előtt. Mégiscsak azt gondolom, hogy tudatosan Orbán visszanyúl, ha nem is a sólyomi szellemiséghez, de ahhoz a karakterhez, amit Sólyom László és Mádl Ferenc testesített meg, és itt az utóbbi elnöknek, a néhai elnöknek a figurája azért is fontos, mert nagyjából én arra tudok gondolni, már csak Súlyog Tamásnak a habitusát, karakterét ismerve, hogy a miniszterelnöknek a fejébe valami olyasmi lehet most, hogy ő nagyjából egy olyan elnököt szeretne, mint amilyen együttélése neki Mádl Ferenccel volt miniszterelnökként 2000 és 2002 között. Mádl Ferencnek a lojalitása nem is személy szerint Orbán Viktorhoz, de ahhoz a politikai családhoz, oldalhoz, amelyik őt jelölte, megválasztotta, annál is inkább megkérdőjelezhetetlen volt, nem csak azért, mert végig szolgálta az Antal Boros kormányokat, tehát az első szabadon választott kormányt, hanem Mádl Ferenc nélkül Orbán Viktor a büdös életben nem tudott volna átzsilipelni az antali árvák felségterületére, a jobb középre. Nem tudta volna a jobb közepet befoglalni 94 után Mádl professzor úr hathatós közreműködése nélkül Orbán Viktor. Ugyanakkor Mádl Ferenctől a mindenféle konfrontáció, akár még a sólyomi értelemben vett konfrontáció, ahogyan Sólyom tengelyt akasztott elsősorban a Gyurcsány kormánnyal, de egyébként az utolsó pár hónapjában az Orbán kormánnyal is, az Mádl Ferencnek a habitusától azért távol áll. Tehát lehet, hogy furcsa ezt mondani, de Mádl ebben az értelemben Sólyomnál még arisztokratikusabban fogta föl az elnöki szerepet. És Súlyog Tamás egyáltalán, még ha nem is Súlyogról mondjuk nem az jut eszembe, hogy arisztokratikus, de rendkívül konfliktus kerülő.
És ez bizonyos szempontból jellemezte is az alkotmánybírósági elnöki munkásságát, tehát azzal nem kell szembe találkoznia Orbánnak, hogy egy kemény ellensúly, mint Sólyom. Ez távol álljon a habitusától, a karakterétől is, de ugyanakkor, ahogy Mádlnak volt egy autonómiája, Orbánnal szemben is. Azért emlékezzünk vissza, hogy például ott volt a Lex Répási, a Lex Pokol után, amivel a sajtót meg akarta az első Orbán kormány rendszabályozni. Vagy voltak a büntetés végrehajtással kapcsolatos szólásszabadságot korlátozó rendelkezései a Dávid Ibolya féle minisztérium előterjesztésében az első Orbán kormánynak, és Mádl Ferenc elég keményen ezeknek útját állta. Kérdés, hogy Súlyog Tamás ilyen helyzetekben hogyan fog államfőként viselkedni. Korábbi nyilatkozatai lehetnek irányadóak. Az Alkotmánybíróság elnökeként egyébként a Német Alkotmánybíróság német kormány általi felülbírálatának apropóján éppen itt az Inforádió Aréna című műsorában úgy fogalmazott, hogy idézem, ahol jogi döntést kellene hozni, de helyette politikai döntés születik, ott meg kell kongatni a vészharangot. Másként tekint az állam működésére egy jogász, egy alkotmányjogász államfő, mint az, aki közvetlenül a pártpolitikából érkezik? Ez óhatatlan, de még annyiban folytatnám a Mádl párhuzamot, vagy éppen a különbséget, hogy azért Mádl szervezetileg soha nem volt köze semmilyen párthoz, az állampárthoz se, de a demokratikus pártokhoz sem. Súlyog Tamást is, akik bírálják a tevékenységét, akik ellenszenveznek vele, azt nem mondhatják, hogy ő a Fidesznek kitartottja. Konkrétan Súlyog Tamás se volt, tudomásom szerint soha egyetlen pártnak se tagja, még egy röpke időre sem. Jegyzem meg, Göncz Árpád, Sólyom László voltak, sőt pártvezetőségi tagok is voltak, most a Fidesz, tehát a NER köztársasági elnökeiről nem beszélve. Viszont Súlyog Tamásnak még kevesebb köze van a pártpolitikához, mint Mádl elnök úrnak volt. És ha már itt a nyitó kérdésbe felemlegette az esetleges párhuzamot Sólyom Lászlóval, azért ugye azt is azért el kell mondani, hogy Súlyog Tamás alkotmánybírósági elnökként sokkal inkább egy moderátor szerepbe próbált lenni, egyensúlyozni próbált. Ez a késői Sólyom korszakra is ugyanigaz volt, de azért Sólyom Lászlónak főleg a kezdeti években nagyon kemény jogpolitikai tételei voltak, amit átvert a testületen. Súlyog Tamást azért ezzel nem lehet megvádolni. Viszont pártpolitikai tapasztalata vagy pártpolitikai rutinja, tehát a belpolitikai térben szerzett rutinja jóval kevesebb van Súlyog Tamásnak, mint bármelyik elődjének. No, de ez előny vagy hátrány? Tehát várhatjuk-e tőle, hogy kiemelje a pártpolitika csatározásából az államfői tisztséget? Tehát arra utalnék, hogy amit idézett mondatot Súlyog Tamástól, az pontosan az a finom ellépés, akár a kormányzati főcsapás iránytól is, amiket Mádl Ferenc is, amikor Orbán Viktorral élt társbérletben, úgymond, azért megtett nagyon finoman. Tehát én arra számítok, hogy ilyen finom ellépések lesznek. Ha valaki abban a helyzetben van, hogy pontosan tudja előre, hogy az Alkotmánybíróság egy-egy vétónál hogyan fog dönteni, az pont Súlyog Tamás, mert azért Sólyom se frissen ült át az AB éléről a Sándor palotába. Ez ebből a szempontból az első ilyen eset. És még valami, hogy talán azért az is a miniszterelnök fejében mozoghatott, amikor ezt a döntést meghozta, mint aki a Fideszben egy személyben jogosult személy javaslatokat tenni, hogy rendszerváltás óta most, hogyha Szűrös Mátyást nem számoljuk, a megválasztott elnökök közül 2 volt, aki nem rendelkezett jogászdiplomával, Schmidt Pál és Novák Katalin, és mindkettőjüknek idő előtt mennie kellett. Ezt kérdezni is akartam, föl is akartam sorolni, köszönöm, hogy megtette helyettem, hogy ez azt jelenti, hogy az államfői feladat ezek szerint döntően jogi természetű? Nézze, én bármilyen furcsa az én számból, én azért nem szeretem az ilyen jogi sovinizmust, ha úgy tetszik. Tehát az európai történelemben parlamentben választott köztársasági elnökök közül is tudunk olyat, aki, hogy úgy mondjam, jól muzsikált, méltó volt a feladatára, de nem rendelkezett jogi diplomával. Tehát én azért nem gondolom azt, hogy önmagában jogász diploma kellene ahhoz, hogy valaki államfő legyen. De azért
mégiscsak vissza kell oda kanyarodni, hogy 21. decemberében, amikor bejelölte Orbán Viktor Novák Katalint, szerintem többféle kockázatot vállalt, amiket most így ebben a formában nem vállalt föl. Először is az életkorból adódó. Tehát ami párhuzam még van, nem is annyira Sólyommal, hanem Mádl-lal, hogy abban az életkorban van, Mádl is, Göncz is ebben az életkorban lett államfő, Schmidt is, amikor már csak életkorából adódóan nem kell azzal kalkulálni, hogy ő még egyszer vissza akarna szállni a politikai, vagy be akarna szállni a politikai versenybe. De az előbbi elszólásom nem teljesen frajdi volt, tudniillik, az is egy fontos biztosíték lehet hatalompolitikai szempontból a miniszterelnök számára, hogy miközben a köztársasági elnök mindig a rendszerváltás óta, mert az utóbbi időben nem láttam ilyen listákat, a legnépszerűbb politikus Magyarországon, ha valakinek az előbb mondottak fényében abszolút nincsen politikai háttere, pártpolitikai háttere, bázisa, a múltjában sem, az éppen Súlyog Tamás. Tehát magyarul azért Novák Katalinról elég sokan rebesgették, hogy azért ő majd még egyszer be fog szállni a politikai ringben Magyarországon. Kitöltötte volna a ciklusát, 55 évesen jött volna ki a Sándor palotából. Most ezt azért Súlyog Tamásról nehéz lenne feltételezni. Másfelől viszont valójában Novák Katalinnak se volt politikai rutinja. Erre próbáltam utalni. Politikai, és az igazság, hogy a közigazgatási rutinja se volt annyira veretes. Súlyog Tamás ugyan, most ezzel látszólag ellentmondok magamnak, mert semmiféle pártpolitikai múlttal ugyan nem rendelkezik. Na de mégiscsak egy 67 éves ember, aki azért, ha nem is csinálta, de tanította, ha nem is a politikát, de a politikai rendszer jogát, tehát az alkotmányjogot, ráadásul azért 10 éve alkotmánybíró, abból 8 éve a testület elnöke, és hát még egyszer, tehát abban a korban van, amikor már azért rendelkezik azzal a tapasztalattal, hogy ugyan új neki a politikai aréna, de egész biztos, hogy hát hogy mondjam, a kellő megfontoltság benne lesz mindenféle kritikus döntésnél. Súlyog Tamás van, efelől nincsen kétségem. Ami viszont, ugye ez már délben is a fejemben volt, mert nagyjából Súlyog Tamásra tippeltem a bejelentés előtt is, ami viszont Súlyog Tamás minden erénye és hátulütője ellenére egyértelműen egy vesztessége Novák Katalin távozásával az országnak és a magyar külpolitikának, hogy Novák Katalinnak azért volt egy határozott külpolitikai fellépése, ami igen, egy ideig úgy látszott, hogy ez kifejezett szándék is a karmelita részéről, egy idő után meg hát ez vélhetően feszültségforrássá is vált. Na most ez efelől egyrészt nem kell tartani a miniszterelnöknek, hogy egy párhuzamos diplomáciát folytatna a köztársasági elnök. Ez egyébként nem csak Novák Katalinnál volt, azért Sólyom Lászlónak is volt önálló külpolitikai fellépése a Gyurcsány kormány idején, de ha Súlyog Tamásnak, már bocsánat, de valami nyilvánvalóan a vakfoltja az a külpolitika, hiszen túl azon, hogy alkotmánybírósági elnökként nyilván a társtestületekkel az elmúlt 8 évben kapcsolatban volt, nyilvánvalóan a pályája a külpolitikával sehol nem találkozott. Az uniós jogról sokat tud, és tudjuk, hogy az Európai Alkotmánybíróságok világában is jó kapcsolatokkal rendelkezik. Ez jól jön most az országnak? Készülünk egy uniós elnökségre, amúgy is van éppen elég vitánk az Európai Unióval. Ez is szempont lehetett az ő kiválasztásánál? Azt gondolom, hogy amikor Orbán Viktor fontolgatta a lehetséges neveket, tehát itt az elmúlt 10 napban nagyjából, én nem állítom, hogy összeszámoltam mindent, de vagy 100 nevet dobtak föl, komolyat és komolytalant. Összességében nagyjából egy tucatnyi versenyző ugrálhatott a miniszterelnök fejébe, vagy esetleg a frakcióban másoknak a fejében. Ha fogadnom kell, akkor az egyik első számú szempont, mondom, az egyik nem kizárólagosan. Nyilván azért itt a lojalitás is fontos a miniszterelnöknek, vagy hogy ne egy potenciális politikai vetétárs legyen. Súlyokról ezt nem kell feltételeznie. Az nyilvánvalóan egy külpolitikai szempont volt. Ez megkerülhetetlen. És miközben Súlyog Tamásnak nincs meg az a külpolitikai érdeklődése, az a hogy mondjam, ez, hogy mosolygós arcát mutassa meg Magyarországnak című ambíciója, ami Novák Katalinnak megvolt. Kétségtelen, hogy az az akadémiai tudása az Európai Uniós jogról. És önmagában az ő megválasztásával
talán valamit üzenhet a brüsszeli központ felé, hogy azért ez mégsem egy a diktatúra posványában elsüllyedt ország, hiszen az európai jogot is tudományos szinten művelő, oktató ember, egy alkotmányjogász, aki az Alkotmánybíróság elnöke, 8 évre kerül ebbe a pozícióba. Tehát valami ilyesmi üzenete ennek lehet, és egész biztos, hogy miközben Novák Katalinnak a mozgását, külpolitikai tevékenységét akárhogy értékeljük, az biztos, hogy a belépőjében, vagy a belépőjénél, a megválasztásánál nyilvánvalóan a különböző diplomáciai szalonokban, meg a külhatalmi központokban nem nagyon láttak mást bele, mint amit a narancsárga fülbevalója üzent. Most Súlyog Tamás, miközben nyilvánvalóan Novák Katalin árnyalhatta ezt a képet, Súlyog Tamásnál az első percepció radikálisan más lesz. Számíthatott-e az a jelölt kiválasztásánál, hogy amennyiben Súlyog Tamás kitölti a mandátumát, akkor még bőven a 2026-os országgyűlési képviselőválasztás után is hivatalban lesz? Hát ezt én ezen bevallom töredelmesen az elmúlt órákban, azért nem gondolkodtam, mert eleinte Orbán Viktornak az lehetett a fejében, hogy Novák Katalin szépen kitölti a ciklusát, és utána még egyet. Tehát ez most jött ez a botrány, még azt se állítom, hogy a kármentés elmaradása miatt ez annyira Orbán Viktor vagy a Karmelita ellenére lett volna Novák Katalinnak a távozása. Ezzel együtt odáig én viszont nem merészkednék, hogy maga az időpont, tehát a 22, vagy 20, mi van most, 2024. Február 26-a, amikor megszűnik elnökasszony mandátuma, ez előre kitervelt időpont lett volna. Ezt most, hogy úgy mondjam, így dobta a gép. Az viszont szempont, ezt az előbb már jeleztem, hogy Súlyog Tamás nem egy, hogy mondjam, túl fiatal ember, mint amennyire 60-on innen volt Áder János, és hát abszolút fiatalnak számít Novák Katalin ezen a pályán. Ugye Göncz, Mádl és Sólyom is hát viszonylag idősen lettek elnökök, és hát Súlyog is ezt a sort folytatja. Azt mondta, hogy a külpolitika nem tartozik a vélhetően leendő államfő Súlyog Tamás érdeklődési körébe. Ennek megfelelően államfőként ön szerint először, vagy az első között hová kellene elutaznia? Hát ezt nem fogom tudni megmondani, ráadásul miután itt egy rendkívüli vagy egy előrehozott elnökválasztásról van szó, feltételezem, hogy a Sándor Palotában van már egy diplomáciai naptár, amit valamennyire azért az új elnöknek is figyelembe kell vennie, de azt kell mondjam, hogy miközben Novák Katalinnak már a életpályája alapján is az látható volt, hogy van egy erős külpolitikai érdeklődése, Súlyog Tamásnál erről nem tudunk, azt igen, hogy az európai joggal neki tudományos kutatóként is volt dolga, de Súlyog Tamásnak egyébként a belpolitikai nézeteiről, ami egyébként jegyzem meg egy alkotmánybíró esetén azért nem olyan nagy baj, a belpolitikával kapcsolatos nézeteiről se tudunk túl sokat. Ugyanakkor azért nem feltételezem, hogy azért az is esetleg a miniszterelnök fejébe lehetett, hogy Súlyog Tamásnak, azt hiszem a nagyapjának a testvére volt Súlyog Dezső, aki a szovjet megszállás utáni, felszabadulás utáni antikommunista jobboldalnak az ikonikus figurája, akit ugye Tildy elnök kiemelése után a kisgazdák miniszterelnöknek szerettek volna, de a szovjetek, a Szövetséges Ellenőrző Bizottság nem engedte, majd 47 őszén el kellett menekülni a Magyarországról. Talán nem túl vad az elképzelés, hogy sokadlagosan, de lehetett egy olyan motivációja is Orbánnak, hogy ezzel a rokoni szállal mint egy a jobboldali magnak, törzsbázisnak az identitását is lehet erősíteni, hiszen mégiscsak a 45 utáni fordulatnak ellenálló jobb-középpolitikusnak a kései leszármazott a utódja kerül a legmagasabb közjogi pozícióba. Sokat beszéltünk a politikáról, de az alaptörvény szerint az államfő mégiscsak a nemzet egységét hivatott megtestesíteni. Ez feltételezi, hogy a nemzetnek van egysége. De ön szerint a nemzetnek van egysége, vagy ahogyan a régi vicc mondja, hogy nincs, de igény volna rá? Hát én ezt nem szeretném így elviccelni. Nyilván könnyen adódhatna erre az a válasz, hogy persze, hát nincsen.
Én csak azt mondanám, hogy ha tényleg nincsen meg semmiféle egység, semmiféle közös alapzat, ami nem pusztán politikai célokról szól, hanem kultúráról, hagyományokról, akkor az a nemzet, az a politikai közösség menthetetlen széthullik. Jó volna nem ide eljutni, vagy ezt kísérteni. És ebben minden politikai oldalnak van felelőssége. Én inkább azt mondanám, hogy miután feltételezem azt, hogy van valami közös alap, pártállástól, világnézettől függetlenül, a köztársasági elnöknek az feladata, és ez egy nagyon nagy adósság hosszú ideje Magyarországon, hogy azt, ami közös, azt időről időre felmutassa. Jelenleg az látszik a belpolitikai küzdelmekben, lásd még pedofil ellenes fellépés, hogy ez senkinek nem érdeke, leginkább a kormányoldalnak nem érdeke, hogy konszenzusos témákat próbáljon meg felmutatni, illetve felmutatni azt, hogy van, ami átível párthatárokon, érdekhatárokon Magyarországon. A köztársasági elnöknek Magyarországon pont az lenne a dolga, mert én hiszem azt, hogy van, ami azért összefűz bennünket itt a Kárpát-medencében. A köztársasági elnöknek az a dolga, én remélem, hogy Sülyök Tamás erre alkalmas lesz, hogy azt, ami közös bennünk, azt megpróbálja igenis időről időre akkor is felszínre hozni, hogyha ez nem érdeke egyik vagy másik politikai irányzatnak, éppenséggel a kormánynak. Schiffer András ügyvéd, volt országgyűlési képviselő, az LMP korábbi frakció vezetője volt a vendégünk. Köszönöm szépen, hogy eljött. Köszönöm szépen. Kedves hallgatóink, a műsort meghallgathatják az infostart.hu oldalon, és megnézhetik a YouTube-on. Bíztatom önöket, hogy iratkozzanak fel a csatornánkra. A műsor elkészítésében Módos Márton, Szécsi Ágnes, Illis László, Szatmári Katalin és Tóth Tamás segített. Én Herceg Zsolt vagyok. Köszönöm szépen, hogy figyeltek ránk. A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.